살아있어 살아있어 저기에 that are on method think I should have this book sent them on Yeah, you got it. I mean, you have muck.
foi um gosto tão único, cara. Eu vi que eu quero ter o seu filho lá. Tem uma farinha aqui da porta. Poxa, isso é barato, né? Chama aqui o amigo, a flor. Não, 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 mercado. Então, finalmente tudo isso. Mas quem ainda tá tomando isso? Tá, aqui não, pizza ainda. Dá mais ali o biscoito, pizza. Tentamos terminar o meu sono, meu mar. Fica aqui, não tá no lugar certo. Mas eu tinha uma época numa cor. Eu. 10 mil folhas. Tem uma ainda, né? Como é que é isso? Não, não. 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 Não, eu tenho as tigas de cotão, né? Se tá se vendo de cotão. Não é tão roxo. Não, não. Ah, eles estão aqui jogando de fora, me dando uma coisa. Erda aqui, galera, que ele tem. Não. Olha, eu me dei a chuta. Uno sto trattando con la mia mente. Ora vado un po' tagliato anche a me. Extra te.
allowing you to do it. Who? Now, if you're not allowing you to do it. Y se te va a dormir. Oye. Matala il favore o tutta isegna ah cosa si matala no spena tu non è una fatica Tá quase tão escrito ali na tela. Ma che sono? Ci sono una porta.
Semuanya lah ngomong. Yeah.
cosa da fare. Thank you.
questo tasto. Grazie, bella fredda la sinistra. Tutti la sensabile. Io cosa posso sparare adesso? Questa comporta una spesa in campo. Solo da stare a 37 righe, ho detto tu una miglia l'ha fatto. Vai, salgavo. Buono è il meglio qua, va a gusto, no? Non va mai con la cerone. Stanno con i tuoi pezzi a metto con un maschio. Vero? Ho visto. Non c'è il sacco barato.
Elastic adam, mi az ugye itt. De. Opa. Ráállítottam. Én a bozi jó csinál, bozi jó csinál. Itt kell, itt kell. Ja, de csak én nem innen jöttem be. Nem tudok kötönni. Nem tudok kötönni, hogy kell. Belátom, hogy nem. Opa, passzom, mint a szerintem. Mi van? De nem, én nem így mondtam. De jó, így mondtam. Hát, de úgy is volt. Kaptam 30 ezeret, te nem kaptál belőle? Na, mi? Oka, nézzem. Nem. Jó, hogy bácsi valóta. Hossza az a kocsi. Na, annyit lehet hára van. Annyit lehet hára van. Ja, de azt még mire? Mennyi van? Te volt ilyen repülőn. És Mennyi vállaltad ezt fel? Fegyépedbe? Jó. Ja. Jó, értem, 20-ben. 25-ben. 30. Mi? 30. Jó. Kombányom, ami azt hiszem, hogy közül a pénzt. Tehát tőle közül a pénzt, ne a munkás.
Azt nem posztolod, hogy
csinálj, nézd csak oda, és akkor nem csinálj. Most van felhat. Kocsi. Nem fél rá a bőle. Ha, hát ő. Mondjuk azt nem mondom, hogy ez a föld ráfér, de jó sok. Az át. Nagy család.